Dicsértessék a Jézus Krisztus! Dicsértessék a Jézus Krisztus! Nagy szeretettel köszöntjük kedves vendégeinket iskolánk Farsangi várján, mely közösségünk összetartozásának, örömének, hagyományaink ápolásának egy igazán szép példája. Külön köszöntjük városunk polgármesterét, Mikola Gergelyt, Juhász Adriánát, Encs város alpolgármesterét, iskolánk lelki vezetőjét, Gulyás Zsoltikát. Köszöntjük meghívott vendégeinket, és mindazokat, akik ma együtt töltik velük ezt az estét. Nagy örömmel tölt el bennünket, hogy ilyen szép számban összegyűjtünk. Hatalmas összefogás és lelkesedés jellemezte az előkészületeket. Példaértékű a támogatás, melyet kaptunk a mai este megvalósulása érdekében. Munkával, tombolajándékokkal, felajánlásokkal, támogatói jegyekkel segítették iskolánkat, köszönetet mondunk érte. Az egyházi iskola falai között a hit és szeretet jegyében mindannyian együtt formáljuk ezt a közösséget, mely a legszebb értékeket képviseli. A farsang mindig egy remek alkalom arra, hogy egy kicsit eltávolodjunk a mindennapok szürkeségétől, és egy pillanatra elmeregjünk a játék és vidámság világában. Bízunk benne, hogy ezen az estén mindenki jól érzi magát, a tánc és mulatság mindannyiunk számára örömteli pillanatokat hoz majd. Jó szórakozást kívánok! Felkérem Gulyás Zsoltikát, iskolánk lelki vezetőjét, nyissa meg farsangi bálunkat. Tisztelt polgármester úr, alpolgármester asszony, igazgató asszony, kedves városi elöljárók, kedves szülők, vendégek, kedves gyerekek! Nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit ezen a mai délutánon, ami majd az estébe fog torkolani, és lassan vége a farsangi időszaknak. És ahogyan a prédikátor könyvében olvassuk, van ideje a sírásnak, van ideje a mulatásnak, a táncnak. Éppen most a vidámságnak van itt az ideje, és ilyenkor a keresztény világ majd készül egy fegyelmi időszak, a jövő héten elkezdődik a nagyböjt időszak. És most mégis akkor, amikor készülünk országszerte és az egész világon, ugyanúgy, ahogyan Magyarországon, Mohácson temetik a tért és elkezdődik a busújárás, hasonló módon az iskolánknak a életéhez hozzátartozik ez a vidám farsangi együttlét. A gyerekek az elmúlt napokban kellő módon izgultak, zsizsegtek, a tegnapi maszkabál is az ő vidámságukról szólt, és itt ez a mai este is alkalmat ad arra, hogy együtt örüljünk. Kívánom mindannyiunknak, hogy érezzük jól magunkat, legyen vidám ez a mai este, jó beszélgetést és jó szórakozást kívánok mindannyiunknak. Köszönöm a figyelmet! Az est további részében az évfolyamok zenés és táncos előadásait tekinthetik meg kedves vendégeink. A gyerekek és a pedagógusok szívvel, lélekkel készültek, fogadják őket szeretettel. Az elsősök napjai boldogan és vidáman telnek az iskolában. Ezeket az örömteli pillanatokat jelenítik meg jelmezőkkel, ugyanis Smiley-nak öltöztek a jeles napon. Sok-sok mosollyal várják a tavaszt. Smiley-k jönnek, Smiley-k járnak, pörögnek és forognak, vidám dallal csalogatnak. Szívecskék a levegőben, mosoly ragyog minden kőben. Táncolj velünk, légy vidám, Smiley fényed ragyog rám. Szó helyett most ők mesélnek, vidám arcok körbeérnek. Yeah.
csillogó jelmez és a sok zenész. Hangos zene von a tisztelés, átváltozom, megáll az ész. Arcot pókemberre festik, hozd a jelmez, ebit mixtik. Hosszú lányok csuda, szép csini, ér most velem akad Júdi. Gyere, buliz velünk, téged vár, itt a mesebeli karnevál. Kapd el a legjobb ruhát, gyere hát, már vár a mesebeli karnevál. Gyere, buliz velünk, téged vár, itt a mesebeli karnevál. Kapd el a legjobb ruhát, gyere hát, már vár a mesebeli karnevál. Mindegy, hogy kikakar a jelmez, táncolj velem, most az egyre megy. Húzd csak magadhoz a partnert, hidd el, itt ma bármit megtehetsz. Állatodot húzd a szemedbe, elvesztheted most az eszedet. Álmod azt, hogy vége sose lesz, ez itt a legjobb mese. Gyere, most buliz velünk, téged vár, itt a mesebeli karnevál. Kapd el a legjobb ruhát, gyere hát, már vár a mesebeli karnevál. Gyere, most buliz velünk, téged vár, itt a mesebeli karnevál. Kapd el a legjobb ruhát, gyere hát, már vár a mesebeli karnevál. Téged vár, itt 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 a mesebeli karnevál. Örömmel tudatjuk, hogy február 2-án 50 medve bocskódj ki az iskola barlangjából. Lássuk, hogyan hívják táncba a kedves közönséget. Következzék a második évfolyamosok medve tánca. Úgy hoztál,
tengerek, óceánok rettenthetetlen, erős, vidám, de már egyáltalán nem szomjas hősei a részek, tengerészek. De ezek a tengerészek a hajóról leszállva legfeljebb csak kakaót kortyolgatnak. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Way hey, up she rises, way hey, up she rises, way hey, up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor early in the morning. Way hey, up she rises, way hey, up she rises, way hey. She rises early in the morning. Put him in the longboat till he's sober. Put him in the longboat till he's sober. Put him in the longboat till he's sober early in the morning. Way hey, and up she rises. Way hey, and up she rises. Way hey, and up she rises early in the morning. Következő évfolyam már 4 éve kaptatja az iskola székeit. Szinte összenőttek, mint a székpakolásból is látható. De néha már álmodoznak a felnőttkorról, sőt a showbiznisz világáról. Farsang révén kapcsolódtak össze most ezek, székes, alapos táncukban. Kedves nézők, köszönjük, hogy itt vannak. Kapcsolódjanak ki és engedjék, hogy a székes tánc erre vigyen mindenkit egy különleges világba.
készül itt? Sátor, Tűz. totemosztok. Vajon mit csinálnak majd az 5-esek? Jönnek az indiánok. Jönnek az indiánok. Indián csatakiáltás! Az indián főnök énekel, mindenki egyszerre úgy felel, hogy hey ho mako, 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 pattanj a lóra fel. Az indián csapat úgy örül, hogy rázzák a popsit a tűz körül. Hey ho mako, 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 táncol az apas nép. Az indián lovacska úgy bámul, minden lórának elcsámul. Hey ho mako, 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 vágtak a kis csikók. Az indián kölyök poénból halakat fog ki a folyóból. Hey ho mako, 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 újra énekeljünk el. Na rajta! Hey ho mako, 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 mindenki boldogan él. Hey ho mako, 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 mindenki boldogan él. Indián csatakiáltás! A 6. évfolyam imádó nézni, míg a csepergő eső sem tátorítja el őket attól, hogy táncra felüljenek. Fogadják szeretettel tavaszváró esőtáncokat. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feel when I'm happy again. Cheers! Rihanna, girl from the back, take 3, action. Ho, no clouds in my stones, let it rain. I hide the plane in the bank, we down like Elton. When the clouds come, we gone. We Rockefeller, little bit sunshine. Rihanna, where you at? And we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be star. Because in the sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'd always be friends, but we don't promise to get out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella.
Ma este minden a vidámságról, a jó hangulatról, és persze a zenéről szól. Most pedig következzen egy dal, amely generációk óta együtt énekli a dolgozó emberek himnuszát. Egy igazi magyar rock klasszikus, amelyben benne van a mindennapok kemény munkája, de ugyanúgy az életöröm és a szabadság iránti vágy is. Készüljenek, mert most felcsendül a dal, amelyet mindenki ismer, és mindenki együtt énekel. Jöjjön a Beatrice, 8 óra munka. A munkának vége, kijössz a gyárból egy vodkától, erős vagy egy bátor, egy részeg fazon, kezed után nyúl, nem tudod miért, de jól belerúg, de elfogyott a türelmed már, mert szabad a csók, szabad a tánc. 100 éve Párizsban az volt, de jó, akkor nézzék, kötelet adok. A továbbiakban az est fénypontja következik. A 8. osztályos tanuló keringő táncát láthatjuk. Together, let the sky fall.
this way.